Hát egészítesség. Halló? Halló, jó. Skywalker Lajos vagyok. Halló, Sintértelep? Eptelep, igen. Itt vagyok a Damjanics utcába. Itt szabadon mászkál egy nagy barna kutya, itt morog mindenkire. Maradjál már! Itt fúj, olyan fura hangja van. Támad, vagy hogy gondolod? Hát most fölállt a hátsó lábaira. Igen, de sérültnek tűnik, vagy hogy? Nem sérült, nem. Támad? Tehát támadó pozícióban van. Próbálom itt egy esernyővel nyomni vissza. Milyen fajta Nem kutya? is, nem tudom, olyan mint egy majom, ne tudom mondani. Hanyadik kerületben van Itt ez? kiabál, 7. Damjanics utcába. Hány szem? Úgy kiabál. Visszamenjél! Baszki! Bocsánat. Damjanics utca hány számnál? Damjanics 74 körül, itt látom, pont a házunk ki van írva. A környék előtte van közvetlen? A trafik mellett. Milyen trafik? Trafik? Aha, tehát Damjanics utca 74 előtt támadó kóbor. Igen. Nevet kérek szépen? Skywalker Lajos! Vissza! Támad megint! Ó, de olyan hülye hangja van, én nem tudom milyen állat, de borzalom. De akkor nem kutya, nem? Olyan, mint egy majom, de lehet, hogy elszabadult valahonnan, de inkább kutyám majom. Hónal van egy centrifuga. Mi? Hónal van egy centrifuga? Mi? Hónal van egy centrifuga? Értem. Mindjárt lejár, ne? Aha. Hallgassa meg! Hallgatom. Aha, ez nem Artur a izéből, a Star Warsból? Nem. Mi az? Van velük egy aranyember. Hogy? Egy aranyember, van velük. You know better than to trust a strange computer. Az. Az is van, ott már mikor mindenki megjelenik? Az. Igen? Valami külföldi. Aha. Na most... Menjél a kurva anyádat! Na most a Han Solo Play, a házmester elszaladt egy sokkolóért. Még egyszer? A Han Solo Play, a házmester elszaladt a sokkolóért. Megharapta majdnem a kislányát, Leát. Most mi ez? Medve vagy majom, vagy akkor mi ez? Inkább kutya. Inkább kutya, az nem tudta eldönteni, hogy most majom vagy... De megjött Obi-Wan bácsi. Hogy hívják őt? Kit? Hogy hívják magát? Még egyszer nevét? Skywalker? Skywalker Lajos. Támadó medve? Igen, vissza! Obi-Wan bácsi, itt van. Most ez nem egy ember? Fejére borított egy fekete műanyag papírkosarat. Odaadom neki a telefont. Hogy? Az erő velünk van.